Na, sziasztok! Csodálatos szép napot kívánok mindenkinek! Hát akkor folytatom az MPPT és a PWM töltésvezérlők tesztjét a 200 wattos panelekkel. Mint láthatjátok, most jelenleg felhő van, de ez a felhő egy 5 percen belül el fog menni, és onnantól kezdve folytatom ugye a tesztet. Megnézzük először a PWM töltésvezérlőt, a 20 amperest, utána a 100 amperest, megnézzük a Temus csodát, és őt szét is szedjük, belenézünk, hogy mi van benne, és akkor jön az EOSON, a Powemer és a WattCycle töltésvezérlő, hogyha folyamatosan, masszívan napsütésünk van. Ugye ez ilyen 15-20 percig fog tartani, ez a kísérletnek mondható, hogy melyik töltésvezérlő jobb, de ahol szükségünk van folyamatos fényre. Ugye ha elmegy az a felhő, ott mint láthatjátok, utána nem nagyon lesz felhőnk, és tudunk nézni ilyen méréseket. Na de ugye itt a 200 wattos panelek, ezeket tesztelem és megmutatom mindjárt nektek akkor, hogy az adott tábláját. Na de mielőtt tovább menni, a videót WattCycle támogatta, mondhatom ezt, van oda kuponkódom és linkem, a leírásban megtalálod, nyomd le a leírásba, plusz kiírom ide a kuponkódot. Ha a link alapján vásárolsz, akkor támogatod vele a csatornát. Szóval itt az adattáblája, mint láthatjátok, 200 watt, 204,9 watt a maximum, ugye, és akkor ott van 18,3 a munkaponti feszültsége, és 10,93 amper a munkaponti áramja, és így néz ki, hát 22,9-et még nem láttam, 21,9 meg ilyenek voltak, hát igazság, ez régi panel. Na de akkor nézzük a tesztet. A gyerekek, nem hiszitek el, komolyan mondom, ez brutális. Már több mint fél órája várok, azt hittem elmegy, és csak gyűlik a felhő. Engemet nem szeret ez a felhőréteg. Hát az akkumulátorban is alig gyűlt mai nap folyamán, de hát gyűlöget. De valószínű az a felhő is pont bele fog menni, ami ott van a napba, így nem tudom, hogy mi legyen. Szerintem csinálok egy szórt fényest, így tesztelve, hogy mit tudnak, és ha kisüt a nap, akkor csinálok egy napfényben. Na de hát a mérő szerint masszívan 62-65 watt, hát most fölment 66-ra, így állunk, ez szerint. Hát igen, elég idegesítő, hogy mikor időm van, akkor mindig van felhő. Ez Murphy törvénye, de hát ez van. 68-ig mentünk, 64, igen, ez a 62 és 68 közötti watt, ami lejön a mérő szerint. Ugye 1,9 amper, 2 amper. Így állunk, akkor dugjuk rá a töltésvezérlőre. Ez nem fog változni, mert ugyanúgy a nap elé odamászik a felhőcske, akkor rádugjuk. Na, szóval az előbbi tesztet folytatjuk. Itt van a pozitív, megnézzük a feszültséget. 25 voltot ír, ugye itt a munkapontot ledolgozza eddig, hogy tudja tölteni az akkumulátort. Megnézzük az aksit, hogy ennyi van, 25, igen. Itt lenyomja a feszültséget, és viszont 2,76 amper, ami lejön ebből így felhőben. Még mindig ott van a nap előtt a felhő, mint látjátok. Most egy kicsit kibújt, meg is nézzük. Egyből 5 amper fölé mentünk, ami nem rossz. És akkor nézzünk feszültséget. 26. Ugye itt az aksinak a szintig ledolgozza a munkapontot, és úgy tölti, 5,23, így megy. Akkor cseréljük ki a 100 amperesre, nézzük meg őt. Még rajta hagytam, nézzétek, 7,73, és megy fölfele a feszültségünk, tölti, ugye ezt az akupakot töltöm, meg a kettőt és az EVE MB31-et, de hát ugye tölti a nagy inverter is, mint látjátok, ő 3 kWp panel,
És így vagyunk, hát 7:71, és kisütött a nap. Még a végén szerencsénk lesz, és nem fog belemenni a felhő, mint látjátok a napba. Én nem látok semmit. Így állunk. Na gyorsan dugjam át a másikra. Na hát, mint látni, itt is ez a 7,5 amper, ami lejön. Vigyázzatok, izzadság belecsöppent. Hát lehet megfüstölt az USB port. Villant egyet, 26,8 a feszültségünk, és akkor megnézzük itt a pillanat. Hát így egy kéze élmény, gyerekek. És 26 volt, 27, ugye megyünk fölfele. Itt akkor majd csinálok egy számítást, ez a kettő ugyanazt tudja letermelni. Akkor nézzük meg a Povemert, hogy mit tud letermelni, ő ki is írja. Na szóval itt vagyunk, hát be is verte a munkapontot 32 voltos feszültségre, ugye a nyitott az 40 környék, és 200 ampert letermel ő. Na most itt nem kell számolgatni, az előzőekhez hozzá számoltam, ugye kiraktam nektek, hogy mennyit is termel le a panel, és ugye megmutatom, hogy süt a nap. Nem rossz, 200 watt. Ugye ott a nap, nincs előtte felhő, így termel le. És nézzük az ampert. Na hát PV oldalról így jövünk le, hát még lehet rosszabbut tölt, mint a másik. Azért ez nem gyenge, pedig az egy PVM, ez meg egy MPPT. Na nullázzuk le. Jó, lenulláztam, és akkor nézzük, hát 640, és nincs a nap előtt felhő, 200 watt jön le. Hát ez ennyit tud. Ugye? És akkor az aksiba mennyit is töltünk, pontosan, itt is, hát közel 7 ampert tölt az aksiba. Itt meg 639. Na hát, ez így néz ki, akkor rakjam rá a wattcycle-re a vezetéket. Na, akkor itt van a wattcycle, hát most megyünk fölfele szépen lassan, 6,2, 7,1 amper, 7,6 amper, 7,7, és ebből mi az igaz? 632, ugye ez az, ami az akkumulátorba megy. Igen, itt van. Hát nem tudom, hogy mit csal. Ennyit? De 7, mondjuk azt, hogy 7,5 amper, mert ez sem pontos mérő. Sajnos hát ilyen olcsó kategóriás, és hát 7 ampert ő is tud. 7,5. Itt meg 6,25 jön be. Itt ugye a munkapontunk az marad magasabb, mint a PVM-nél, amit meg is mutatok mindjárt nektek, hogy mennyi is a munkaponti feszültségünk. Hát fordítva teszem oda, 31 volt. Ugye itt mérni kell, mert nem bírom mutatni. Nem mutatja a készülék, csak az áramot, hogy mennyit tölt az akkumulátorban. Na de így néz ki, hát mondjuk azt, hogy 7 ampert belebír tolni, de ő egy passzív fűtéses, ugye? Akkor most bejött egy kis felhő, de azért tartja magát. És akkor nézzük meg az EASON-t. Na ugye ráraktam az EASON-ra, hát itt a töltőm, ő is, ez a 7-4 környéki ampert tudja produkálni, 7,3. És mindjárt megnézzük a feszültséget PV oldalon, hogy mennyire dolgozza le. Ha bírok odáig nyúlni a műszeremmel, hát nem ér be, gyerekek, hihetetlen. Na de beértünk,
az aksi az 26, és nem tudom, hogy ide bebírok-e nyúlni. A munkapontunk 31 volt. Ugye, mint látjátok, 40 voltról 31 voltra, és 7,2 amper nél állunk. Na de, akkor van egy utolsó készülék, ez a Temmus, amire azt mondja, hogy ő MPPT. Hát kiderül, hogy meddig dolgozza le a munkapontot, és szét is szedjük akkor, hogy mi is van valójában benne. Na szóval, rádugtam a csatlakozókat. Így. Nézzük meg, őnek így ez a kijelzője. Timing. Charging light control. Hát van itt minden. De valami itt most 0,2 ampert mutat. Nem is tudom, mi a problémája. Igen, nem jön a panelekből. Valamiért. Na de ezt megnézem. Na gyerekek, itt történik is valami, hát meg is találta. A beállításokban ugye le volt véve. Megyünk fölfel, de mint látjátok, ez nagyon lassan kezdi el megtalálni a munkapontot. Brutális lassan. Na ilyenkor van baj, mikor izzadsz és fölötte vagy. 34 fok van árnyékban. 4,7 amper, pedig nincs a nap előtt felhő. Ő ennyit tud. Ekkora feszültségen. Mindjárt megnézzük. Hát nem mutatja a feszültségét, de akkor megmérjük, hogy mennyi is. Mennyi van le a panelekről. Egy pillanat. Kinulláztam a készüléket. És mint láthatjátok, 570. Itt viszont 4 hetet ír. 550. És mennyi megy az aksiba? 560. Szóval ő is, hát szerintem nekem gyanús, hogy ledolgozza a munkaponti feszültséget. Pillanat. Igen, PWM 26 voltig ledolgozta. Ugye a feszültséget, mint láthatjátok. Ott lent 26 volt. Szóval ő egy PWM töltésvezérlő, szintén, mint ezek. És rosszabbat produkál, mint ez. Pedig nagyobbnak tűnik, eladják 100 amperesnek, hogy hú, ilyen töltésvezérlő, de hát közel nincs annyi szerintem. Hát ez van. Na, de nézzük, akkor mutatom a napot. Ugye még mindig nincs előtte felhő. És így állunk. Mutatom, hogy milyen szögbe süti a fény. Na, ugye így nézünk ki, ott van a napunk. Onnan süti. Így, szóval oldalról kapja a fényt. És ennyit tudnak ezek a töltésvezérlők letermelni. Na, fölmentünk 6,5-re. Mint kiderült. Beleért az egyik Leander az egyik paneltnek a sarkát eltakarta egy ilyen 15x15-ös felületen, és azért termel le ennyit, de akkor is ez PWM töltésvezérlő lesz, mert a munkapontunk az még mindig 26 volton van. És akkor most nézzünk szintén áramot. Hát itt már 8 amper. Ugye 6,5 megy, valószínűsítem az akkumulátorba. Nem, itt is. Szóval itt valami van a kijelzőben. Nem teljesen tökéletes, ő a nagy T-betűsről van, ha jól tudom. Na de gyerekek, nézzük meg, hogy akkor ő mit csinál vele. Hogyha rádugom ezt a 400 watt peak panelt az inverterre, na most lehúzom itt a csatlakozót. Hát nem is tudom, merjem-e, vagy nem merjem? Jáj! Ez itt az eléggé veszélyes tud lenni, szép évet tud húzni. Hát, na jó, valahogy lehúzom.
De ezt véletlen se csináld. Őszintén húztam már le egy kézzel, és tudom, hogy mi történik. Eléggé brutális az év. Na, megmutatom, lerántom így vezetékkel, mert nem merek oda nyúlni, gyerekek. Nézzétek, azért eléggé veszélyes egy ilyen magasabb feszültségű stringet lerántani, mert ekkora ív fog keletkezni, amekkora írt, hát ilyet tényleg ne csinálja, mert veszélyes semmiféleképpen. Láttad? Azért ez eléggé komoly. Belassítom majd, és akkor lehet látni. Na, de rádugom akkor, hogy mit művel az Elson. Na hát igen. Itt van a bukta. Hát nem figyeltem, de itt 60 volt DC kell minimum, hogy beinduljon az MPPT töltése. Hát igen, nem érjük el. Hát ez van. Na de, ugye megvoltak ezek a tesztek, hát egész jó teljesít mindegyik, azt kell mondanom, majdnem egyformán. Na de, hogyha Wattcycle terméket szeretné vásárolni, akkor légy használd a kuponkódot, a leírásban találsz a linket és a kuponkódot, amit be kell írnod, ezzel tudod támogatni a csatornát is, amit nagyon szépen megköszönök neked. Ugye a Wattcycle-öknek hát van töltésvezérlő, ugyanilyen töltő, mint a Redaudio-nak, 20 amperes, talán 40 amperes is van, 24 voltosba. Van nekik akkumulátorok, hát mint láthattátok, ugye MB31-ből épített 24 voltos pakkok, és egyéb 12 voltos akkumulátorok is vannak nekik. Azt kell mondani, hogy egész jó árban, szóval nézzétek meg, a leírásban bennem van. Na, de gyerekek, nézzünk bele akkor ebbe a T betűs csodába. Hát szép nagy, ugye hűtőbordája van bőven, fú, nagyon nagy. Mit nem mondjak, hát azért nem kicsi. Én kibontottam, tudom is, hát miért is, ugye ő PWM töltésvezérlő, mint láthatjátok, hát igen, mindjárt mutatom. Hát van rajta MOSFET bőven, de viszont ugye itt is látszik, hogy ő PWM, és a feszültségből is, amit a panelekből lehozott, lehetett látni azt, hogy ténylegesen PWM töltésvezérlő, de ahhoz képest ő valószínű, tudja is azt a 100 ampert, ami rá van írva, mint látjátok, 100 amper, 12, 24 és 36, 48 volton automatán fölismeri, mert megvan neki az elegendő hűtése, ugye hát nem kicsi maga a lap se, azért nem sajnálták a színezése, ugye itt a hátoldalán is át van színezve az egész, ahol a fő végül is áramok folynak, hogy ne olvadjon el a panel. Maga a csoki is, hát azért eléggé brutális csokit tettek rá, hát nem kicsi kezem van, megmondom őszintén, látjátok. Azért ez szép egy példány, és ugye itt van 3x40 ampervel biztosítva, azaz végül is 120 ampert rá lehet terhelni erre a töltésvezérlőre, ami nem rossz. Mondjuk teljesen optimálisan ugye ő nem fog jól dolgozni neked, mert nem egy MPPT töltésvezérlő, hanem csak egy PWM, de ugye a másiknál jóval jobb ez a vezérlő, mert nagyobb áramokat le tud kezelni, hát mondhatni egészségesebben. Szóval, hát igen. Mondhatni belőle azért nem sajnálták az anyagot, de maga ez a csoki nehezebb szerintem, mint az egész alaplap, a kis kondikkal, meg ellenállásokkal, meg minden vacakkal, a MOSFET-tel. Itt ez fél kiló legalább, ha nem több, szerintem ez a csatlakozó csoki ajzat. De hát ez nem fog elolvadni neked, de 100 ampert azért lehet, hogy nem eresztenék rá, de ez ilyen. Ugye, szóval azért mondom, hogy ha látjátok azt, hogy rá van írva, hogy MPPT, az nem azt jelenti, hogy MPPT is. Ugye nagyon sok ilyen kézi szerszám akkumulátorokat is árulnak,
ugye gépekkel együtt rá van írva, hogy 90 volt, 36 volt, 48 volt, meg hasonló, nem volt van odaírva, hanem V. Azaz, hát igen, azt mondhatni, rábízzuk a összerakó fantáziájára, mármint, hogy aki matricázta, annak a fantáziájára, hogy mit is tud. Na de ő ténylegesen dolgozik. 48 volt, 12 volt és 24 volton is, 36-on nem néztem meg, mert ugye nincs olyan rendszerem, hogy ezt lebírjam tesztelni. Na de ez így néz ki. De mint láthatjátok, hát kb. Így a 400 watt-peak panellel ugyanazokat tudják letermelni a töltésvezérlők. Annyi a különbség, hogy a PWM egy kicsit gyengében teljesít, ugye, de ők leverik a munkaponti feszültséget addig, ami a töltési szint. Na de plusz még hátránya, hogy nem tehetsz rá magasabb feszültséget, mint 50 volt, 50-60 voltig kezelnek általában a PWM-ek, még az MPPT-k, hát azok inkább 30-tól vannak egészen akár 180-ig. Van olyan MPPT töltésvezérlő is, ami akár 300 voltos feszültséget is le tud kezelni, ami már nem rossz. Na, de köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, eljutottál idáig. Sziasztok, szép napot!